célvonal, itt lesz a Zoli, hol a célvonal? Zoli? Hol vagy Zoli? Még gyertek elrébb egy kicsit, az túl rövid az a káv. Meg kell, hogy álljanak utána a lovak. Peti! Hol a célvonal, Zoli? Itt, bocsánat, itt vagy Zoli. Ez itt már jó. Ez a célvonal? Peti, el vagyunk jó. Peti, szembe, tökéletes. Mindenki lássa a célvonalat, a kürtösök és a Vajzoliék között van a célvonal. Ismerkedjen mindenki a résztel, hol akar majd láttásni, figyeljétek meg, ha láttok valahol görgöt, memorizáljátok. Nem azért nem ment rájuk, mert nem engedtem. Lehet simán távolságokkal. Nem engedtem. Szarról a talaj volt. Juci, gyere még erre, vagy nem fordulsz vissza? Maradj elől! Maradj! Mert ha lemaradsz, akkor nagyon fog menni, most ne fussa ki magát. Beleálljon a mögötte haladónak az arcába. Gábor! Igen? Nem fog elütni, még lemegy az aljára. Hidd el, nem fogok itt keresztbe feküdni. Bátorság próbálnak, jó lenne. Annak igen, hülyeség próbálnak is. Fél elég az ugrás.